rezidens, rezidens, inas, rezidens. Ezek a szavak a szinonimái a rezidensnek itthon, amik most úgy hirtelen eszembe jutnak. Azért látjuk, hogy mennyire gyönyörű és választékos a magyar nyelv, hogy ennyi rokonértelmű szót talál egyetlen mesterség előszobájának a leírására. Gondoljunk csak bele, mennyire bonyolult lenne a dolgunk, ha csak egyetlen szót használnánk arra a pár év önfelett mókázásra és kacagásra, ami az orvosi diploma megszerzése és a szakvizsga letétele között van, és ami olyan gyorsan repül el, hogy azt észre sem veszed. Hát kész szerencsén nem kell egyetlen szóval összekavarodnunk. Ez a gyönyörű nyelv új ajtókat nyit meg előttünk, új falakat dönt le szűk látókörülségünk várai körül, és mint alagút végén a fény, úgy adja új szinonímaként a szánkba a rezidens helyet. Azt a szót, hogy inas.